Parti Arcok Podcast. Kezdjünk. Sziasztok! Ez a Parti Arcok Horgász Podcast 114. egyben a legkülönlegesebb adása, ugyanis most nem csak titeket üdvözlünk itt a YouTube és a Spotify előtt, hanem a kedves nézőinket, akik eljöttek a közönség találkozónkra, úgyhogy üdvözlünk benneteket is, sziasztok! Köszönjük, hogy itt vagytok! Sziasztok! Ugye ez az, amit már biztos, hogy mindenki látott a közösségi médiában, a Hol a Hal és a Parti Arcok közös közönség találkozója, itt a Majosligeti Fishing and Hunting tavon, és a mai témánk az a Hol a Hal és a Parti Arcok közös közönség találkozója lesz. Fogunk beszélgetni kötésekről, vizekről és a horgászatról, mint ahogy mindig. És az életről. Meg mindenről, igen, az is egy jó podcast amúgy. Még 2 adással ezelőtt volt, vagy 3 adással ezelőtt volt nálunk Kalauz Zoli, a kajakpápa, és Viktor, te annak kapcsán mondtad, hogy mint te is bekajakosodtál, ehhez lenne egy kis hozzáfűzni valód. Hát én a Sajón vesztettem el a kajakszüzességemet, és a cimborám meghívásának eleget téve volt egy ilyen kajakos csorgásom, ami nagyon fura volt az egészben, hogy folyamatosan ilyen rémtörténetek voltak, hogy volt egy olyan cimborája, aki 10-szer borult és ugye hát nem sokat ültem még életembe kajakba, és ez kb. Úgy zajlott, hogy beültem így még a 20 centis vízbe, és már akkor úgy éreztem, hogy nem annyira stabil. Ott még leért az alja azért. Ott még leért az alja, aztán így elindultam, szokásomhoz híven így kidobáltam így a kajakba egy csomó csalit, aztán így az első 20 méternél összepakoltam, beraktam a rekeszbe. Biztos, hogy borulás lesz a vége. Aztán úgy egész jó megúsztam a dolgot. De ez nem azt mondod, hogy jól megúsztad? Egyszer, egy necces helyzet volt, és úgy kell elképzelni a Sajót, hogy vannak ilyen éles kanyarok benne, ahol összeszűkül a víz, és nagyon sodor. És ott ugye bemegy nagyon sokszor bokor alá. És olyankor egy esélyed van, hogy vagy nagyon evezel, és akkor így elslisszolsz a bokor elő, vagy az van, hogy ki kell ugrani a kajakból, és akkor így elvezeted, így van egy kötél az elején, és akkor elvezeted előtte. És ez akkor... olyan, mint a száppon, hogy van egy ilyen póráz a bokádon, és igen, akkor... ezen amúgy, amit én, mint kezdő kajakos, kábel volt rákötve, ilyen, amit itt nagyon sokat láttok. Ilyen kábel volt az elejére kötve, ez azért van, hogy amikor így a öletbe veszed a botot, akkor horog ne akadjon bele a kötélbe. De okos. Mert ott van ugye a kábel is előtted, és ez ilyen tök jó... Ivánnak láttam a szemén, hogy már így... Igen, ezt Gábor, ez a kábel, ez kell, és hallottam egy tuti tippet. Úgyhogy ilyen kábelen húztuk sokszor a kajakot magunk után, és volt egy olyan szituáció, amit már 10-szer megcsináltam, hogy így eleveztem így a bokor előtt, és volt egy ugyanolyan sodrós rész, tudom én, 20 centiről indul, és akkor ment a bokor felé, és akkor így elkezdtem evezni, és így oldalaztam így a bokor felé, egyre közeledtem, és akkor hallottam magam, hogy ugorj! És az már mondjuk ilyen derékig érő vízbe történt az ugrás, már nem annyira bokáig érőbe, úgyhogy az volt a necces rész, és akkor így a botot elkapni, a kajakot elkapni, és semmi meg te is állj meg a sodrásban. Meg én is álljak meg a sodrásba. Ja. Ez volt ugye a legneccesebb rész, szóval így beborulás nélkül megúsztam a kalandot, de voltak így fán áthúzás, olyan helyen... De az ugrás, az nem számít borulásnak? Az nem számított borulásnak. Már és itt ilyen melles csizmába nyomtátok, vagy a Cobretti szabadon lengedezett a szélben? Nem lehet, mert beleakad a horog, amikor legalább ilyen fürdőgatyás, ilyen nyári kánikula peca volt amúgy. Nagyon nem evett a hal. Mondjuk ez nem annyira a kajakozáshoz tartozik, de a sztori része, hogy el kellett engedni ezt a partszéldobálást. Ugye az volt, hogy folyamatosan dobtuk a partszélét, és középen evett a hal. De így hiába mondtam, hogy középről fogom a halat, a cimbióz folyamatosan dobta a szélét, így görcsösen ragaszkodva ahhoz, hogy ott teszik a hal, de valami miatt így középen lehetett halat fogni. Balinokat sikerült fognom, meg domolykót is, úgyhogy nincs okom panaszra. Elég zavaros is volt a víz, a cimborát 2 harcsa tépte meg. Akkor nem volt hülyeség az a partdobás?
Nem a pardobásnál, így voltak olyan részek, ahol ilyen nagyon dzsumbói akadó, és ott én nem is dobtam, de innen úgyse jön ki egy hal se. Na ő ott dobott, és akkor volt az egyik az olyan, hogy hosszasan fárasztotta a halat, az nem akadónál fogta, és akkor úgy elszakadt neki a zsinór, a másik meg olyan volt, hogy ilyen így álltak a fák mindenhol körülöttünk, kapás is, akkor láttuk, hogy így elmegy 40 méterre a hal, és akkor gyakorlatilag megvolt még a hal, és leakadt, és már nem tudta visszahúzni, és a csalit már annyi akadón keresztül ment. De ilyenkor a hal, tehát hogy akkor nincs az, hogy kidob egy horgonyt, vagy valami, hanem csak így simán a harcsával. Lenne olyan, hogy kidobsz egy horgonyt, de amúgy nem vagy olyan komfortos. Hát látok én is, a sajó az nagyon gyors víz. Én is meglepődtem rajta, hogy én nagyon kevés horgászt látok a sajón, meg új túrázót is, főleg ugye én a felső szakaszokon szoktam menni, és pont azért, mert nagyon gyors víz. És így meglepően gyors volt. Nem az volt, mint az Ipoly, hogy ilyen tök lassú, azokon a részeken így tök sokszor volt az, hogy már a jó résznél és inkább leraktam, ugye féltem, hogy már borulok a sok rémtörténet kapcsán, és akkor már zölembabot átveszed az evezőt, és akkor már hiába, hogy jó hely van, akkor már úgy rákészültem, mert ugye a borulás az legtöbbször úgy néz ki, hogy benyom ugye a bokor vagy a fa alá a sodrás, és olyankor ugye a kajak az megy, te fölakadtál, és akkor gyakorlatilag ott vagy a víz alatt, és akkor olyan sztorikat hallottam, hogy a 2 méteres vízbe így egy ágról mentették a srácot a sodrásból. Szóval így el tudom képzelni. Fogsz venni kajakot? Ezt akartam kérdezni. Megfertőzöttél? Nem tudom. Én úgy érzem, nem akarok sajó... beleszállni így páros lábbal a kajakosokba. Így nekem sokkal szimpatikusabb ez a cserkelés része, de így gondolkozok rajta. De nem a sajóra van kitalálva ez a műfaj, nekem van egy olyan érzésem. Így úgy elképzeltem, amikor ezeket a fullszonáros, tudod, ezek a nagyon Igen. menő kajakokkal ott így bevág a bokorba, úgy azért az nem. Az nem oda van kitalálva, az egészen biztos. Engem ez tökre vonzott, vagy hát még most is ezt vonz, mondjuk csak az gondoltam, elején hogy még téged szerintem vonz. így kb. Egy pár hol után valahogy így bedobtam a Viktornak ezt a kajakos peca témát, és így nagyon durán leoltott, hogy ez egy hülyeség, és ezt így biztosan Próbáld nem meg fogok most. soha kajakozni, és akkor utána így megdöbbenve láttam, hogy egyszer csak így mondja, hogy akkor ő most így kajak, és jaj, de jó. Úgyhogy, Lehet, hogy még van örülök. esélyed. Egyébként szerintem ez még az elején volt, és valakik a Balaton déli partján belekezdtek egy ilyen bérbeadás, ilyen horgászkajak bérbeadás valahol Fonyód környékén, és akkor ők így megtaláltak, hogy nem akarunk lemenni, csinálni ott egy ilyen holahalt, és akkor ezt így próbáltam Viktornak eladni, de ez zavart, úgyhogy így... Egyébként jobban el tudom képzelni a Balatonon a kajakos pecát. Igen, azt, Mint ahogy az hogy a Zoliék is Tiszatavon, nyomják. vagy nem tudom. Nekem ennek a természetközeli része szigetközben. tök izgi. Bevallom, hogy engem az a fajta kajakos peca, amit mondjuk így a, nem tudom, Solymos Andor, vagy amikor így már tényleg egy ilyen naszád van gyakorlatilag, ami 80 kiló, és az összes létező monitor, meg High-tech. radar, meg nem tudom, és így külön gyakorlatilag sólyáznod kell, az már nekem olyan, hogy azt már tulajdonképpen egy csónakkal is. Hát ja. Tehát, hogy nekem az van ebben, hogy akkor most van egy felfolyató kajakod, és akkor olyan helyekre eljutsz vele, ahova mondjuk így nem lehet amúgy, de tehát mit tudom én, így beszélgettünk pont a podcast előtt, hogy mondjuk egy ilyen rábán, vagy valami ilyen folyón így végigcsorogni, vagy akár ott a szigetközi ágrendszerbe, az tök izgi lenne. Nem mondom, hogy nem kezdtem el nézegetni kajakokat utána. De Kevinnek szerintem nehéz lesz. Ezen már így kicsit agyaltunk, hogy mondjuk egy ilyet hogy lehetne Forgatás felvenni. szempontjából. Hát neki nehezebb, igen, mert az evező helyett a kamerát kell fognia. Hogy neki valamilyen távirányítós, ebben nem szájjal volt, irányítható motoros kajak. Hajtás. Csak evező volt, de így is ugye olyan alja volt neki, ugye, hogy szár nélkül, mert nagyon sokszor ugye csúsztunk a kavicson. Úgyhogy itt amúgy olyat kaptam, ami tök fordulékony, meg ilyen, mondjuk annak van előnye is, meg hátránya is. Szóval így, amikor ilyen necces helyzetek voltak, aránylag jó ki lehetett belőle jönni. És tök sok volt. Szóval amikor nem látod át előre a helyzetét, és akkor azt mondod, hogy jó, akkor kiszállok, és akkor pórázon átküldöm. Amúgy van a kedvenc youtuberünknek, ez a Dustin Sűnének is volt egy ilyen,
hogy up north kimentek ugye északra, és ott volt, hogy mindenük veszett a kamerásnak a komplett cucca, és akkor utána ők is már pórázon engedték. Rosszul hangzik. És azért utána, amikor így mindent elborított így a különböző nyilván vízhatlan dobozokba, meg hordókba, meg mit tudom én, de ahogy láttad, hogy a kukászsákok mennek mindenhol a folyón, és akkor tényleg a életét kellett menteni a srácnak, mert úgy beborult. Úgy azért átgondolja az ember, meg nem mindegy, azért hideg víz, meleg vízbe, melles csizmába kell menned, vagy akár egy fürdőgatyába. Úgy nyáron el tudom képzelni, meg szívesen is csinálnám, mert ilyenkor már nem annyira szeretnék beborulni. Akkor egyelőre még nem vettél kajakot? Nem vettem kajakot, de nem mondom, hogy soha nem lesz kajakom. Te bellibótot próbáltál már? Hát belli az van. Neked minden csónak bellibót. Nem próbáltam még. Azokat is nézegettem, de úgy gondolom, hogy az ilyen nagyon specifikus dolog, hogyha van olyan horgászhelyed, amit így spotszerűen tudsz, mert azért az nem arra van kitalálva, hogy kilométereket menjél vele, az tényleg valahol ledobod így a vízre, és akkor majdnem, hogy mind a cserkelés, és akkor úgy egy helyen horgászol belőle. Így most Magyarországon nem nagyon tudnám elképzelni, hogy hol lehet így hatékonyan használni. Hogyha az elvisz a sodrás, akkor azon nehezen jössz vissza. Jó, múltkor mentem a budai alsórakparton, és láttam egy formát így a Lánchíd alatt bellibótba, a Dunába így pecázni. Bátor. Az legális? Fogalmam sincs, meg hát nyilván csak rövid ideig láttam, mert itt épp nem volt a rakparton. Bajvárnál szedték ki délután. A hablánya. Lehet, hogy akart ő a belvárosban bellibótozni, csak hát sikerült. Az kemény. Azért a Dunán mondjuk kajakozni se próbálnék meg valószínűleg. Pedig rengetegen csinálják. Hát ja, igen. De nem én. Egyébként szerintem ezzel az van, hogy egyfelől kell tudnod horgászni, de azt mondjuk nem árt, hogyha horgászni szeretnél, de hogy itt meg kell tudnod még kajakozni is, ami egy tök külön sport, meg egy külön tevékenység. Maga a horgászat dologgal nem volt problémám, meg úgy tudtam is belőle. Hát. Én attól féltem, hogy ülve hogy tudok dobni, meg mennyire lesz komfortos, mert úgy éreztem, hogy kajakban én soha nem fogok, hogy kényelmetlen lesz, megfájdul a derekam, nem lesz jó az ülés. Ilyen szempontból tök jó volt az egész. Inkább a para volt nekem, hogy folyamatosan nem bírtam a jó helyeket mindig dobni, hanem inkább bot lerak, és akkor mindig így próbáltam így elkerülni ezeket a necces helyzeteket. Ez volt a lényege, de ahhoz képest fogtam halat, balinokat, azokat szebbeket is, úgyhogy egész jó élmény volt, inkább jó volt. Bocs, jól láttam, hogy kritizáltad a merch bögrénket? Nem, bevallom, hogy így a Kevinnek, mint grafikus művésznek mutattam. Én most jöttem észre, hogy a mikrofonból kiáramló hanghullámok, azok egy halat formáznak, és így éveket dolgoztunk rajta, úgyhogy köszönöm, vetted észre. Az indiai $10 logókészítő designerek. Itt mindenki van találva, profik vagyunk. Nem, úgy erre visszatérve, én nagyon háklis vagyok, én például de figyelj, van még 8 téma, halad, és már egy órája. Üdítőket, meg vizet én nem szeretek inni, csak üvegből vagy fémből, és ez tök beleillik a koncepcióba. Figyelünk. Miattad van az így egész. van, figyelünk rátok. Én bögréből nem szeretek vizet inni. De most ugorjunk egy picit az életetekre, a szakvélemény után. Hogyan változott meg a mindennapjaitok, amióta tévés sztárok vagytok? Ezt nem is írtuk fel. De én felírtam. De elhallgattad előlem. Én inkognitóban járok az utcán, napszemüveg, álbajusz. Hát igen, főleg neked kell, mert ugye nagyon sokan látnak a tévében. Nekem még megy az igazi bajusz, úgyhogy én még bázsűs szakák kombóval készültem. De ezt mondtad, hogy mintha mióta tévében vagytok, mint hogy egy picit visszafognátok magatokat. Inkább az adásról van itt szó, nem a életünkről. Arra céloztam nyilván. Hát sokan mondják, hogy a filmjeink azóta nem az igaziak, de nyilvánvaló folyamatosan megy a fejünkbe. El a közönség találkozónkra, érted, régebben tök sokan voltak. És akkor még hideg is volt. Nagyon jó volt, most így kihasználok egy levegővételt, és akkor így gyorsan, hogy így
Nem is tudom mikor, de egyszer egy ilyen kocsiban dumálós videóban így felmerült ez, hogy akkor így megkérdezzük az embereket, hogy így mit gondolnak rólunk mostanában, a tévés sztorikról, és tök sokan írták ezt, hogy úgy érzik, hogy mintha már így eltűnt volna az ilyen igazi lazasság, meg a fesztelenség, ami így jellemezte a korábbi filmjeinket. És így visszanézegetve, mi ezt belülről abszolút nem éltük így, de így rá kell tűnünk, hogy így tényleg. De és azóta visszanéztétek az adásokat, és én ebben megmondom őszintén, hogy foglalkoztam, nekem először ez tök meglepő volt, meg ilyen negatív, miért kötsz belénk, és közben rájöttem, hogy tök igaza van. Meg ráadásul egyre többen írták ezt. És így sajnos ez így van, amin egyébként én így szeretnék változtatni, tehát mi azért így abszolút nem tudatosan csináltuk ezt, csak a tévével már így megjelent, ha nem is túl sok, de egy pár ilyen merevebb kerete annak, amit itt csinálunk, amit így teljesen óhatatlanul így elkezdtünk így ebbe akkor így bele feszülni egy picit, hogy akkor most... Időnyomás van rajtunk így forgatás közben inkább, hogy akkor megvan, hogy mit kellene megcsinálni, akkor a Fishingen, FH Play-re is meg kell csinálni ugye a részét, és akkor ez még mindig ugye Kevin szó, hogy na, akkor oké, horgászhattok még, de akkor még fél órát majd szálljunk arra is, és akkor folyamatosan ezt úgy nem érzékeljük belülről, de van rajtunk egy ilyen békjó, vagy nem is tudom. Szerintem a forgatások továbbra is jó hangulatúak, tehát továbbra is hülyéskedtek. Akkor szar a rendezővel, nem ilyen ágyatok. Csak hát ugye van ez a 24 perces limit, és abba bele kell tenni az akciót, bele kell tenni az okítást, és talán az ilyen bőlére eresztett hülyeségek, azokat nagyon rövidre kell vágnom. Értem, aha. És a formátum rövid. Lehet. Aha. Meg az is van, hogy kevesebbet tudunk menni, tehát ugye így most így nem akarok ennek a mélyére menni, de mondjuk így volt egy csomó változás így az életünkben, vagy mondjuk főleg az enyémben, így a privát életben, és kevesebb időnk van, és emiatt azért így van egy ilyen, hogy akkor próbálunk olyan forgatásokat csinálni, hogy mit tudom én 2-3 napot tudjunk akkor így forgatni, és akkor abban azért így van egy ilyen, hogy akkor abban nagyon-nagyon sok mindent is szeretnénk. Mert akkor de jó lenne ezt is, meg de jó lenne azt is, és nem az van, hogy minden hétvégén elmegyünk pecázni, és akkor ott azért azok ilyen szempontból is szerintem talán emiatt is egy picit lazábbak voltak, hogy akkor van 3 napunk, akkor így nem baj, ha nem jön össze, de tök jó lenne ebből mondjuk 3 részt csinálni. És akkor azért ebből lesz egy picit szerintem egy ilyen a túlzás, hogy hajsza, de hogy egy ilyen feszítettebb tempó. Világért nem akarnék árkotásni közétek, de Kevin, melyikük problémásabb forgatás közben? Hát Kevin nálam dolgozik, úgyhogy ezt mondom, ha nem vagyok itt, akkor kérdezni. Hát én az elején azt éreztem, hogy Viktor, mert amíg nem volt halfogás, addig Viktorral nehéz volt azért kommunikálni. Vagy hát Viktor kvázi nem kommunikált, tehát annyira arra összpontosít, hogy így meglegyen a hal, és nem is nagyon beszél akkor a kamerának, nem is mondja, hogy mit csinál, csak tényleg így fókuszáltan a halat akarja megfogni. De neked ilyenkor amúgy azért kell a hal, hogy legyen a filmben, vagy leszarod amúgy a filmet, te forgászni akarsz és halat fogni? Hát már ez megváltozott az utóbbi időben, de én számomra az, hogy amikor ugye halat akarsz fogni, akkor ilyen full fókuszba kell, hogy kerüljél. Úgy nem lehet full fókuszba kerülni, a közben beszélgetsz, meg másra figyelsz. És akkor ez most már úgy megpróbáltam elengedni ezt az egészet, hogy megpróbáljuk ilyen részeket belerakni, hogy no, akkor most full fókusz, és akkor utána egy kicsit magyarázni. De amúgy olyan szempontból is úgy jobban összeért a csapat, hogy Kevin ugye mindig mondja, hogy jó, akkor most mondd el, hogy mit csinálsz. És akkor így próbálja ezt a dolgot így kicsit enyhíteni, de így a utóbbi időben szerintem ezek már egész jó működnek. Én is ezt éreztem amúgy, hogy már olyan könnyebb. Kevin, te a rendező pozíciót is ellátod, és mondod, hogy akkor most veszik fel a stand-upot, most nem tudom, mi a tököm, most csalit magyarázol. A stand-upot nem kell felvenni, mert az jön belőlük. Szóval nem nagyon sokat kell rendezni, tényleg próbáljuk a valóságot visszaadni. Hogyha úgy érzékelem, hogy nem nagyon volt most okítás, nem nagyon lett bemutatva, hogy mi is történik, vagy elmentünk A pontból B pontba, akkor annyit mondok a srácoknak, hogy most mondjátok el a kamerának, hogy mi is történt. De kb. Ennyi a rendezés. És olyan volt már, hogy ők már csináltak valami mást, és te megmondtad, oké, srácok, most csituló, most megcsináljuk azokat a képeket, amitől szép lesz a film. Azokat súnyiba megcsinálják. Azokat súnyiba, igen.
Pont amikor kapás van általában, veszem fel azokat. Szokott könyörögni néha, hogy nem menjünk megint csónakkal, mert neki az sokkal limitáltabb, és sokkal izgibb. Igen, én a parti pecát szeretem a legjobban. Nem félted a felszerelést, mikor a csónakban Kevin vagy? egy parti arc. Igen. Ja, nem amúgy. Van egy ilyen nagy markolatom, és ilyen biztos fogásom van rajta, úgyhogy attól nem tartok. Ez szokott lenni ilyen szűk keresztmetszet. Ismerek olyan videózással foglalkozó szakembert, akinek már szóltam, hogy eljöhetne egyszer forgatni a horgászatot, és mondta, hogy biztos, hogy nem csónakból, az 100%, hogy nem. Mert hogy félti a cuccait, de hát jó. Te már megszoktad. Én megszoktam. És akkor mostanában a Viktorral már könnyebb, és most a Pistával nehezebb? A hangsúlyban is van, amit gyanús, hogy hallottam, de nem értem, hogy átugrunk. Nem, amúgy én most így tényleg az utóbbi pár alkalommal nem éreztem már ilyen nehézséget. Nehézség az volt, hogy nem nagyon találtunk halakat. Most a legutóbbi ilyen szigetközi forgatásnál voltak csak kisebbek, de engem az abszolút nem zavar. Az őket zavarja. Közelről felvett őket, és tök nagynak. A sziget közben volt guide-otok. Előtte a balatoni turnétokon volt guide. Mi alapján dől el, hogy most kell nektek a guide, nem kell a guide? Egyáltalán szerintetek mekkora szükség van a magyar piacon a guide-olásra? Viktor, most nem érzed magad háttérbe szorítottnak, hiszen te magad is guide lehetnél, nem? Én lehetnék amúgy, de ez amúgy egy nagyon nehéz dolog, hogy az ember feladja úgymond a biztos megélhetését, a munkáját, vagy bármit, és akkor onnantól kezdve azt mondja, hogy akkor én innentől horgászguide leszek, és ha esik, ha fúj, télen-nyáron, ebből próbálok megélni. Úgyhogy ez minden tiszteletem, akik ezt csinálják, és... Nem is erre gondoltam, csak hogy igazából eddig megbíztak benned, hogy megtalálod a halat, és most már inkább guide-ot hívnak. Igen, ez nagyon jó kérdés. Minden alkalommal megmutatjuk azt, a Balatonnál is ugye úgy kezdtük, hogy magunktól elmentünk, és akkor próbáltunk halat fogni. Hát fogtatok is. És fogtunk is, de hát azért nem bőven. Hát de, a balinos rész ez jó, nem? Igen, csak utána mondjuk, hogy ha ugyanezt megcsinálod egy helyi ismerővel, akkor az teljesen más. És ugyanez van ugye a sziget közben is, hogy először elmentünk partról, magunktól gyalogosan, ami amúgy egy nagyon-nagyon komoly kihívás, így gyakorlatilag elmész a világ másik végére, annyi, hogy Pista már volt ott így táborozni gyerekekkel, és akkor tudott egy-két helyet mutatni, ahol egyáltalán oda tudtunk menni a víz széléhez. És akkor Én voltam a guide. És utána meg ugye a helyet ismerővel csónakból azért az hát teljesen más perspektíva, de megpróbáltuk mind a két oldalát megmutatni, szerintem jól megmutattuk, azért mindig magunktól nagyon-nagyon nehéz volt egy-két halat is kifogni, méreteset meg, ugye a sziget közben szinte nem is sikerült fogni, de azt tökéletesen megmutatja, hogy nagyon nagy szükség van a guide-okra, én úgy gondolom, és én nem érzem úgy, hogy attól én kevesebb lennék, hogyha valakivel elmegyek horgászni. Nyilván ez is rengetegféle módja van egy guide-os horgászatnak. Lehet, hogy azt kéred tőle, hogy csak vigyen el, és akkor te megfogod a halat. Ugye van akár ez a élő szonaras horgászat, amit ugye sokan csinálnak. Van, hogyha ugye teljesen süket vagy hozzá, akkor megmondja, hogy milyen csali, milyen bottal horgásszál, nagyon sokat lehet tőle tanulni, még nekem is. Úgyhogy én nem éreztem magamnak kisebb. Én bevallom, hogy nekem ez egy tök nagy dilemma volt. Tehát amikor így először gondoltam arra, hogy akkor így el kéne menni ide vagy oda, ehhez vagy ahhoz, egyébként én inkább így az ember oldaláról közelítem ezt, mondjuk én szimplán így találkoztam nem tudom, a különböző ilyen YouTube-on ott olyan horgászokkal, akik így szimpatikusak voltak, meg úgy éreztem, hogy tökről lehetne tőlük tanulni, de hogy így volt bennem egy ilyen félelem, hogy most a Viktor ezt nem fogja úgy venni, hogyha én így bedobom, hogy miért nem megyünk el a Nagy Andrishoz, vagy ide-oda, aki nekem így kb. Úgy tűnt, hogy így mondjuk olyan oldaláról is beszél a horgászatnak, amiről Viktor így nem annyira szokott.
És tökre így éreztem ezt, hogy lehet, hogy ebből így nem lesz jól. Egy kicsit szerintem először az elején úgy is vetted, hogy majd a nézőknél ez lehet, hogy ilyen rosszul jön ki, hogy akkor most mi így kvázi nem az van, hogy megmutatjuk, hogy halahal és mi megtaláljuk, és eddig állandóan erről beszéltünk, hogy oda megyünk tök kopaszon, és így fogalmunk sincs, és akkor így megkeressük. Ami egyébként tök izgalmas, de az is igaz, hogy valójában nyilván azért így egy nap alatt nagyon kicsi az esély, hogy ez így működjön is. És aztán így valahogy így nem is tudom már, hogy ki volt az első, akire egy rábólintottál, és nagyon jó volt látni, hogy ők aztán milyen jól eldomálnak ugyanarról, és mondjuk adott esetben nem kettő ilyen szitu volt, ami szerintem ugye a filmekben is átjön, hogy mondjuk, mit tudom én, a Kormanik Olivér sokkal lassabban húzza Balinra, és rengeteg Balint fog. A Viktornál meg mondjuk ez egy ilyen alaptétel volt, hogy a Balinnál úgy tekerd az orsót, amennyire a csövön kifér, és hogy így tök jó volt látni ezt, hogy ő is tök sokat így inspirálódik, és hogy így pillanatok alatt így elkezdenek úgy beszélgetni, hogy mondjuk én is csak a felét értem, és hogy így mennyire megtalálják így egymást Meg nekem egyébként egy ilyen nem titkolt célom volt az is, hogy mondjuk így ezek között az emberek között tök sok olyan van, akik nagyon-nagyon nagy tudásúak, és így úgy láttam, hogy így igazából így nem is nagyon ismerik őket, és hogy egy kicsit így segítsük is, meg hogy megmutassuk ennek a guide-olásnak azt az oldalát is, hogy egyébként ez nem csak arról tud szólni, hogy te oda mész, és akkor így megfogadja veled a halat, mert van, aki ezt szeretné, és ezt is tudja egy guide, de szerintem rettenetesen sokat lehet tanulni is, hogyha viszont valaki tanulni akar, és így tök jó volt, hogy még Viktor is, meg mondjuk pont az Andris, akit én egy tök nagy tudású pergetőnek tartok, meg azt hiszem street fishing válogatott is tök régóta, hogy így kell mind a ketten úgy jönnek le a vízről, hogy mind a ketten így tanultak a másiktól, és ez így de jó. Nyilván én meg aztán meg végképp rengeteget megint újra mindenki. Most jó, mert pont meg tudjuk kérdezni a nézőiteket, hogy nektek volt valami zavar az erőben azzal, hogy guidehoz mentek? Nem. Egy diszkrét fejcsóválást láthatunk. Ez nem nincs ezzel problémát. Viszont, ha már szóba került az élőképes szonár, mint a sok guide-nak a fontos szolgáltatása, erről mit gondoltok meg erről a technológiáról, hogy ennek hol a helye és mi a szerepe a mi életünkben? Nekem van egy kedvenc hasonlatom ezzel a LiveScope-pal, és az atomenergia, hogy így lehet belőle, nem tudom, elektromos áramot csinálni, meg lehet atombombát is, és hogy egy kicsit ez a szonár is ilyen, hogy igazából attól függ, hogy mire használod, mert hogy így rengeteget lehet szerintem tanulni mondjuk így a halak viselkedéséről, tehát nekem az itt tök izgi volt látni, hogy én mondjuk odadobom a csalimat a halhoz, és akkor mi történik, hogy most éppen elmenekül, vagy rárabol, vagy így mi lesz, és miért, és nyilván így kinyílik előtted egy olyan világ, amit így addig így nem láttál, de őszintén megmondom, hogy volt ilyen pecánk. Norvégiában, nem? Vagy... Ott kezdtük, ott volt az első ilyen tapasztalásunk. De amikor így azt történt, mondjuk a Balatonon, hogy így nem tudom, ez már lement, vagy nem ment, vagy ezt így lehet spoilerezni, de végig is tök mindegy. Nyugodtan szerintem. Hogy így nekem így tök jó érzés megfogni egy nagy sülőt, és így abszolút nem akarok ilyen nagyképűnek tűnik, de hogy így egyáltalán nem élveztem azt, hogy akkor az van, hogy oda 8 méter oda dobod, elhúzod az orra előtt, megeszik, kiveszed. Szóval valahogy így elvette azt, hogy az egésznek így az igazi jó részét, amikor ilyen teljesen ilyen videójáték peca lett a pecából. Engem ez a tanulás része az tökre így érdekel, hogy akkor így meg lehet ezáltal így ismerni jobban így a víz alatti világot, de ez a klasszikus ilyen, hogy akkor így. Mi egyébként az eddigi, az élő szonár nélküli úgymond sima szonarunkkal, amit már így régóta használunk, szerintem soha életben nem dobtunk olyan halra, hogy akkor megláttunk egy konkrét halat, és akkor megpróbáltuk azt megdobni, hanem sokkal inkább ott is csak az ilyen meder alakulatokat, meg ilyeneket. Lehet, hogy azért, mert így a mi szakaszunkon így nincsenek halak, tök sokáig azt mondjuk, hogy szar a szonár, hogy így, ott így ez így nem annyira jellemző, hogy ott fekszik a süllő, de most már abba hagyom, és akkor engedem Viktort is dumálni. Nekem van vele tök sok tapasztalatom, most így összegyűjt így az élő szonaras dolog. Ugye első tapasztalásunk az Norvégiában volt, és ott is ugye 2 dolog volt. Karasz, akinek újonnan lett beépítve a csónakja,
még be se tudta állítani szinte, és akkor ott volt Darius, aki meg gyakorlatilag így világ elit színvonalába tartozik. Nem kell, köszönöm. Hé, a termék elhelyező. És ott látszódott, hogy ugye nem annyira egyszerű, és ugye Andrissal kim voltunk, az is megint egy nagyon jó tapasztalás volt, és utána nem sokkal én kimentem a feleségemmel Norvégiába, és ez úgy volt megszervezve, hogy Karesszal is legyen egy kis Ezt előre elmondtad, vagy csak ott szembesült vele a feleség? Nem. Tök szép helyen voltunk, és nagyon sokan amúgy ezzel viccelődnek, de most így mindenki tegye a szívére a kezét. Ha azt mondom, hogy beülsz egy csónakba 80 lóerős motorra, és akkor verettünk a fjordok között, azért az úgy el lehet viselni, igen, még hogyha nem vagy horgász is. Úgyhogy feleségem nyilván, amíg olvasgatott, amíg én horgáztam, de azért úgy nem érezte magát rosszul, meg gyönyörű helyeken voltunk közben. És ott volt ez az anyarás, mert mondtad, hogy nem is viszi a botot, meg nem is és ott volt ez, hogy ott volt a technika, én néztem a technikát, és akkor gyakorlatilag csónak, oda mentem első halhoz, megnéztem a szonárral, rádobtam, elsőre megfogtam a halat, és gyakorlatilag, ha van egy jó beállított cuccod, meg valamennyit konyítasz a horgászathoz, az onnantól kezdve egy iszonyatosan nagyon nagy fegyver a kézbe, és olyan mennyiségű halat fogtam ennek a segítségével, és tényleg azt látni, hogy melyik csalira hogy reagál a hal. Olyanokat láttam, hogy gyakorlatilag a nagy sügér alulról támadta a kis halrajt, a kis sügerek fölülről, ilyen és ez mind a szonárképen, ugye, hogy hogyan működik a víz alatti virág, amiről ugye nem nagyon beszél senki, de így tök lehetett tudni, hogy a nagy sügerek azok egyesével voltak lenne a fenékkezelébe, akkor hát a nagy süger ez ilyen 40 plusz, ami itthon megint nagy süger, ilyen 30 centi körüliek, azok meg így a felszín közelébe is lehetett látni, parádés horgászat volt. De azért azt mondd el szerintem, hogy szerintem egyedül egy ilyen élőképes szonárral pecázni, ahhoz nagyon-nagyon profin kell tudnod kezelni. Tehát azért ezt még így ezeken a versenyeken is, amiket így látok videókat is az van, hogy az egyik az csak a szonarat kezeli, és a másik dob. Tehát, hogy ott eleve az van, hogy így nem... Én amúgy nem vettem annyira, tehát Karesz már unta, én meg így teljesen rá voltam függve, és ugye olyankor, amikor kim voltunk, akkor az nyár dereka volt, és nem is sötétedett be, és akkor még éjfélkor nem megyünk, de hogy megyünk, nem a sügér. És tök jó ment. Így rátettem szépen a halra, odadobtam, és akkor így tudtam még közben a szonárt, és amikor közelébe, akkor nagyon jó működött, és pont ez miatt gondolom azt, hogy nagyon időbe kellene itt Magyarországon a törvényeket igazítani. Azért, hogy Kormorán Józsi bácsi, hogyha vesz egy livescope-ot, akkor ne dönts el, hogy vissza akarja fogni az árát? Így van. De ez szerintetek ez életszerű, hogy, az a típusú horgász, aki azt figyeli, hogy az engedély árát visszafogja, az beruház egy ilyen 1 millió forintnál kezdődő valamiben? Nem feltétlenül szerintem az engedély árának a visszafogása, de azért az egy óriási nagy csáberő szerintem egy csomó embernek. Én nem lennék meglepve, hogyha Balatonon rövid úton ennek valami fajta ilyen korlátozásai vagy szabályozásai lennének, és szerintem így kellene is fog. Én biztos, hogy bevezetném azt, hogy aki ilyet használ, nem vihet el a halat. És ebben semmi nincs. Sőt, még azt mondanám, hogy bármilyen szonárt, hogyha használsz, akkor nem vihetsz el halat. És pont, és kivéve akkor a hagyomány... Erről is beszélhetnénk, nem, hogy hogyan maradhatsz hiteles ember, youtuberként. Fogalmam is az, hogy kell. Nem is voltam hiteles, és nem is leszek. Szóval, hogy szeretnél úgy az maradni? Most már érdekel. Szóval akkor a LiveScope az gyakorlatilag egy olyan eszköz, az ördög vívmánya. Igen, amivel nem kell, tehát annyit segít, hogy bárki tud halat fogni, mondjuk. Hát azért ez így nagyon ki van sarkítva, pont ezért mondtam azt a példát, hogyha valakinek beállítják
Úgy nagyjából látja, meg kell azért valamennyi fogalom is hozzá, hogy meg tud különböztetni, hogy nem a busákat dobálott folyamatosan, hanem azért az is biztos, hogy Andrisnak olyan tudása volt hozzá, hogy ránézett a képre, a 50 pötty közül megmondta, hogy melyik a sürlő. Nyilván ez idővel, de az is biztos, hogy nagyon hamar el lehet egy olyan tudást sajátítani, amivel nagyon sok, nagyon nagy halat lehet fogni. Aha. De akkor ti nem vesztek egyelőre LiveScope. Nekem ott van már a szobában. Igen? De például talán is egy jó példa, hogy azért így tökre harcsát próbáltunk fogni a Balatonon, és szerintem 2 nap alatt minimum 50 vagy 60 harcsára dobtunk rá, és egyet se fogtunk. Tehát, hogy így önmagában még ez se feltétlenül elég ahhoz, hogy aztán tényleg meg is tud fogni. Tehát úgy menekültek el a mindenféle csaljaink elől, elképesztő látvány. Ezt, hogy így látod, hogy oda dobod, oda húzod, tök nehéz azért pontosan ott úgy húzni. Ezek azért alapvetően inaktív halak voltak, csak akkor működött, hogyha tényleg az óruk előtt húzod el, ultra precízen. Akkor ijedtek meg. És úgy megijedtek a csaljainktól, hogy így öröm volt nézni. Egyébként a kajakosok tudják ezt igazán, hogy kell egyedül használni a LiveScope-ot, meg még horgászni, meg még kajakozni is közben amúgy. Jó, de ők ott üldöznek egy halat, mit tudom én, órákon át. Igen. Igen, amúgy még arra visszakötnék, hogy ez a LiveScope magyarországi megítélése, hogy amikor először kezdtünk el ilyen filmeket látni, ilyen skandináv filmeket, úristen, nézd meg, ott rámegy a halra, leengedi a csalit, mindenki el volt ájulva, és amikor már itthon is elkezdték csinálni, az csalás. Szóval nyilván minden nézőpont kérdése, de a világ az halad. Most már senki nem várja el, hogy térkép alapján menjél valahova autóval. Nem mondja senki, hogy a GPS az csalás. Ez ugyanígy a horgászatban is. Ezek a technikai dolgok, ezek jönnek, és ha nem élsz vele, ellép a világ melletted, ugyanúgy most a pergető versenyzésre gondolok. Egyébként igen, ezt akartam mondani, hogy a versenyzésben egyébként ki lehet zárni adott esetben. Mondjuk technikai sportokban is kizárnak egy csomó olyan fejlesztést, ami amúgy gyorsabbá tenné, vagy megbízhatóbbá az autókat, motorokat, de kizárják, mert mondjuk úgy érzik, hogy az nem fair, vagy nem jó. Vannak ilyen versenyek, ahol kizárják, de pont a világbajnokságokon meg érik. Ugye a hipszkiek mondták ezt, hogy... Ja, nekik 2 volt, azt hiszem, ugye? Nem is 1, azt hiszem. Minimum 2, de hát ők mondták, hogy igen, ez egy nagyon fontos dolog, és itthon nekik az a helyzeti előnyük, vagy egyre kevésbé, hogy ők nagyon jól tudják ezt használni. És nagyon jó versenyzők, akik mostanában nincsenek ott a VB élmezőnyében, ott egyszerűen nem adaptálódtak erre, ők spotokat horgásznak, míg most az van, hogy a halakat egyesével kell begyűjteni szonárral. És ezzel nyerték a legutóbbi VB-t, nem tudom, litvánok vagy nem tudom, kik nyerték. De ott mondták, ez volt, hogy azok úgy tudtak szonárral nagy halakat egyesével begyűjteni, mint senki más. És ebben egyébként a magyar versenyzőknek elmaradása van. De már most azért fejlődik a magyar csapat Fejlődik. Csak ugye... Meg hát eljöttünk mindig oda szerintem, ami azért egy ilyen tök nagy alapkérdés ebben az egészben, hogy halahal is abból indult, hogy én szeretnék megtanulni pecázni, és akkor ugyanazokat a kérdéseket teszem fel, mint a kezdők, és ezért a kezdőknek ez egy tök jó információforrás, de hogy így mindenki eljut abba a szituba, hogy mennyi ideje van erre az egész dologra, és hogyha sok ideje van, és tudja azt, hogy ő megy, és csinálja, akkor mindig az a legjobb, de hogy manapság egyre kevésbé van az átlagembernek rengeteg ideje, és akkor nyilván jön a kockató, vagy jön a guide, ami ezt a dolgot tudja időben rövidíteni. Tulajdonképpen az élőképes szonár is egy ilyen dolog szerintem, de azért azt is tökre meg kell tanulni használni. Szóval most még azért ezek nem annyira felhasználóbarátok, hogy te veszel egyet, és akkor kimész másnap, és hirtelen szétfogod magad. Karesz nekünk erre egy tök jó példa volt, hogy a legmodernebb cuccokat megvette, de nem feltétlenül tudott még akkor így ezekkel olyan jól bánni, és így abszolút nem volt eredményes. És a szonárnak lehet egy olyan funkciója, hogy az eldobott csalit megtalálod vele jobban. Ez csak azért, mert föl van írva az adásmenetben. Valami. Hogy volt azzal a nagyon speckó japán csalival? Ezt én nem hallgattam végig. Hát ugye legutóbbi Dunai... A custom szó még elhangzott, azt hiszem. Custom japán csali. Hát ugye a sziget közben második napon megkértünk egy helyi, vagyis felajánlották, hogy elvisznek minket a Dunára, és akkor felszíni balinos peca volt, nagyon látványos film lesz remélhetőleg, nem tudom, Kevin, hol tartasz vele? Még sehol.
szerintem nagyon jó peca volt, és az volt a pecának a lényeg, hogy nagyon-nagyon nagy dobástávokat kellett elérni, és a különböző felszíni csalikkal próbáltuk a balinokat fogni, és megcsorogtuk a pályát elsőre, nem nagyon tudtunk halat fogni, utána megcsorogtuk másodikra, és akkor már a Adrián az elkezdett dobni Dunán voltunk, nem az Adrián. egy csalival, és gyakorlatilag látszódott, hogy bocsánat, ezt nem lehetett ki. Az a lényege az egésznek, hogy nagyon-nagyon nagyot kellett dobni. És Pistán nem volt olyan top-water csali, amivel olyan nagyot tudott dobni. Képzeld el ezt az érzést, hogy hosszú évek melóját fekteted abba, hogy a világ összes csalját megvedd, és utána ott vagy a Duna közepén embertelen mennyiségű cuccal, és rájössz, hogy olyan csali kéne, ami nincs. Ez egy nagyon-nagyon nehéz pillanat volt. De Adrián segített. Adott. És előhúzott valami ultra drága japán 10 000 forintos csalit, és meghagyom Viktornak, hogy a slusszpoint elmeséljen. Pista meghúzta. Földkörüli pályára állt a csali, csak a felkapókat váltotta ki, úgyhogy az első dobástál a Duna habjaibával a Duna martaléka lett, úgyhogy utána megint kételen volt saját csalikkal megoldani. De behullóba volt rá kapás, vagy azt meg is ette a bajon, elment vele. És ilyenkor megfagy a levegő a csónakban, vagy a guide az így megszokta, hogy a japán csalival letetnek a srácok? Nem volt guide, hanem csak tisztán barátságból és szeretetből ajánlotta fel, hogy elvisz minket horgászni, úgyhogy semmilyen más érdeke nem fűződött ehhez. Ő nem egy guide, csak egy helyismerő. Igen, és még így Cukin így nem teljesen őszintén, de még azt is bedobta, hogy ad még egyet, de azt már mertem Egyébként azt néztem, hogy a Balatonon te a Berkeley-nek azt a nanofil zsinórját használtad. Igen, de még a régit, a nanofilt használtam, nem a... Tehát nem ezt a forwardot? Nem az új csodán. De jó az egyébként? Én a nanofilt akkor kezdtem el használni, amikor hallottam, hogy mondták emberek, hogy télen a nagyon-nagyon hideg, fagyos időben az nem szedi annyira így a vizet, és akkor így nem fagy. De aztán mondjuk már olyan nagyon fagy nem volt, viszont azt vettem észre, hogy messzebbre tudok vele dobni, és akkor ilyen balinos pecánál, ahol ez így fontos volt, akkor ott ez nekem így működött, de tökre sérülékeny, azért az így igaz, úgyhogy így ilyen szitukban éppen most is tökélet volna, de szerintem most az pont nem az orsó volt nálam. De az nyúlik, nem, mint a monofil? Nem. Az ilyen egymás mellé pakolt szálakból felépült, hát végül is valamilyen nylon alapú zsinór, és én úgy gondolom, hogy a jelenlegi fonott zsinórok, amik már most mennek, azok már fölveszik a X nanofillal a versenyt, szóval most már simán fonott zsinórok vannak, olyan jó minőségek, mint az volt. Aha, és akkor a fonott zsinóros... már nincs, hogy nanofil, tehát ilyet már nem gyártanak, hanem most van ennek egy utódja, amit most már így lehet kapni, azt még nem. De amúgy van sok cégnek hasonló, például a Sufixnak a Nanobraid, én azt használom, az ugyanilyen, de nem egymás mellé pakolt szálak vannak, hanem valamilyen fonással van, de ugyanabból az anyagból készül. De tud annyira vékony is lenni? Igen, ez tehát akkor ez megvan. Nekik van, én a P-et soha nem tudom, de 0-0-3-as, amikor ugye a pisztráng pergetéssel foglalkoztam, ugye a VB szinten, akkor azt használtam. Az tényleg nagyon vékony. Az olyan, hogy ott nincs olyan, hogy csali szabadítása leakadtál, az ott maradt. Meg ott nem szabad ellenőrizni, hogy sikerült a kötés, mert... az tényleg ilyen versenyekre való. Miért kell ilyen vékony zsinórral horgászni pisztrángra? Hát nem a pisztráng miatt kell, hanem az, hogy ott gyakorlatilag súlytalan csalikat kell eldobnod nagyon messzire. Aha. És ahhoz kell a nagyon vékony, leheletvékony. Tényleg ott van úgy, hogy nem lehet csak tisztán horog, de ilyen nagyon minimális, hogy ott a tungsztán méretekről beszélünk, hogy a wolfram fej, és akkor ilyen tényleg gombos tűfejnyi méretű súly van a horgon, csak a csalinak a súlya, és akkor azzal dobjál 30 métert. Aha. Azért kellettek ezek. De így hobbipecára teljesen nem ajánlom senkinek. A 4-es, az már úgy belefér, azt már használom én is. A 004? Aha. De ugye most így
úgy gondoljuk, hogy 0-3 meg 0-4, de hogyha belegondolsz, az olyan, mint a 30-as meg a 40-es. Igen. Azért a rohadt Igen. sok különbség van közte. Ugyanúgy a 0-3-as az ilyen már nagyon nehéz kezelni, a 4-es az meg szinte szembepartot áthúzod vele, annyi a különbség. Jó, most ez nyilván a 6-ossal meg már szinte horgot lehet hajlítani ezeket a nagyon finom Yucatánt kötsz a 0-0-3-assal? Tényleg, hogyha már a Yucatánt szóba hoztad, ugye ez egy arra való csomó, hogy a főzsinort az előkével összekösd. De erre már föltalálták az FG-t, igen. amit már páran láttak. Igen, nagyon sokan Van, aki meg tudja kötni. Igen, arra célzok, hogy a Yeti. Nem, amúgy vannak nagyon valahol. ügyes kötők, meg rengeteg videót láttam erről. Én ugye éveken keresztül not füllel kötöttem össze a főzsinúrt és az előkét, és azért volt egy pár olyan problémám, ugye, hogyha behúzod a spitzgyűrűbe, akkor ott az nem akar. Sőt, volt úgy, hogy nagy amúrt fárasztottam, és akkor behúztam, és megakadt, és azért nem tört el a bot, mert rábírtam fordulni, és akkor elbírta szakítani az előkét. És egyszer valahol megláttam ezt egy videóban, és azt mondta, hogy ez az én kötésem, és megkötöttem, így megnéztem a videón, megkötöttem videó előtt, elmentem horgászni, és akkor utána már nem bírtam a vízparton még egyszer megkötni. Aztán megint hazamentem, megint gyakoroltam, utána egy csomó ideig így telefonon keresztül kellett néznem, de most arra már jutottam odáig, hogy például a Balatonon amúgy volt egy nagyon nagy harcsa, amit ugye nem sikerült kivennünk, az nem tudom, ilyen 3-4 órás fárasztás végén a zsinór szakadt, és az is én fogtam. Az is akkor meg lett volna. Yucatánnal volt összekötve ugye a főzsinór és az előke. Ennek amúgy körülbelül ugyanolyan csomó, de ott szakadt el egyébként? Vagy nem, fönt a főzsinór szakadt el Spitz környékén. Ezt is elspoilereztük. Körülbelül, mint a clean csomó olyan egyszerű megkötni, és kb. Ugyanúgy is működik. Itt ennél így össze kell, hogy csavarodjon, magára csavarja a fonott zsinór az előkét, és akkor ilyen menetes kapcsolat alakul ki. Úgy gondolom amúgy, hogy mivel a clean csomóval kötött föl a kapcsot, aki kapcsot használ, az körülbelül teljesen mindegy, hogy milyen erősségű, mert ha már attól erősebb a csomód, mint a leggyengébb, akkor már jó vagy. Úgyhogy a clinch-től biztos, hogy erősebb, még soha nem szakadt, meg nem jött szét. Úgyhogy ezt majd meg is mutatom, hogy kell megkötni. Aki eljött a közönség találkozóra, az megnézheti. Nem jobb, mint az FG, más, mint az FG. Olyan szempontból jobb, hogy nagyon gyorsan meg lehet kötni. És ugye az FG akkor arra van kitalálva, hogyha egy nagyon vastag előkét akarsz megkötni a főzsinórral. Ugye ennél a kötésnél ez nem lehetséges, hiszen a vastag fluorkarbont nem tudja maga köré tekerni a fonott. Ehhez kell én ilyen 35-ös 40-ig próbáltam már, azt még így szépen fölcsavarja, és amúgy nagyon szép csomó is alakul ki. Majd megmutatom itt. Könnyen kirepül a gyűrűk között is, meg ilyesmi. Így van, a gyűrűk között is versenyben komoly helyezés. Top. Tényleg, én nagyon szkeptikus voltam ezzel kapcsolatban, sokféle csomót kipróbáltam, és csomót, és nem is publikáltam, meg nem mondtam eddig senkinek, de már most így egy éve használom folyamatosan, nagyon sok nagy halat fogtam vele, meg akadót téptem fel, meg mit tudom én, hogy most arra merem vállalni, hogy ez tényleg egy bevált jó kötés. Amúgy már láttam talán finom szerelékeseknél is ezt a megoldást. Akarsz te kérdezni? Én csak azt akartam kérdezni, hogy használja-e más, akár versenyző? Láttad már másoknál ezt a csomót? Nem tudom, mindenki ugye az FG-t köti. Talán lehet, ez annyira nem elterjedt még. De majd most, ezek után. Csak jobban hangzik a Yucatán annál, hogy kecskés, ezért hívják Yucatánnak. Én pont ezt akartam javasolni, hogy átnevezed. A kecskésféle csomó. Van az FG, ez meg a kávécsomó. A 110. adásunk kapcsán írtátok, hogy abban volt az egyik témánk az állatkínzás, ami arról szólt, hogy
horgászok, azok állatkínzók és egy büdös barbár Hát ugye tagok, a catch and akiket release be kell tiltani, de ez ugye? nem csak bármilyen. Tehát amikor a Balatonparkon üvöltöző aktivisták vannak a strandon, ráadásul nem horgászik senki, ott ő szerintem nem dedikáltan a catch and release-re utazott, és akkor erről jeleztétek, hogy ehhez van sportszakmai kiegészítésetek. Te szépen mondtad a sportszakmai. Előveszem most egy halat, és itt agyonvered az asztalon, vagy nem tudom. Ja, most volt egy ilyen kép, hogy az ember áll egy ilyen ponttyal a kezében. Igen, a metrón, a igen. Pillangó utcánál, vagy nem. Annyi pénzem lenne, ahányszor azt átküldték nekem az ilyen. Iván, ez te vagy? Nem, soha nem fogok ekkorát. Szerintem kérdezik meg Kevint. Mit Én nem gondolsz a tudok erről sok horgászatról? mindent, én nem... De hogy állatkínzás, vagy nem? Vagy ezt hogy látod ezt? Nem tudom, hogy vannak-e ott ilyen idegszálak a halnak a szájában. Ha vannak, akkor én mondjuk annak tekinteném. Tehát, hogyha fájdalmat okozunk a halnak, akkor szerintem mindenképp állatkínzás. Láttam egy ilyen nagyon híres amerikai youtuber pont a Central Parkba fárasztott egy pontyot, és akkor oda ment hozzá egy ilyen néni, és így elkezdte kimondani, hogy ezt miért csináljam, akkor így miért bántja azt a szegény halat. És ezt ilyen teljesen lelkesen mondta neki, hogy nincs ennek a halnak a szájában semmilyen érző ideg, és ezért nem is fáj, és így ezzel le is szerelte a nénit. Fogalmam sincs, megmondom őszintén, hogy ez így van-e vagy sem a ponty esetében. Ezt én sem tudom, de azért szerintem nem ez a legfontosabb része. Tehát, hogy most az, hogy fáj-e az, hogy átszúrjuk a száját, vagy sem, az egy dolog. De az, hogy kirángatjuk annak ellenére, hogy ő ott akar maradni a vízben, és aztán kivesszük a levegőre, ahol ő úgy fuldoklik, mint mi a víz alatt. Hát nem egészen. Jó, nem egészen, de hasonlóképpen, és aztán megpuszíjuk és visszaengedjük. Szerintem általában az állatvédőknek szerintem ezzel van a bajuk. Az egy másik kérdés, hogy amikor megcsinálod halászlének, akkor is persze megvehetnéd az osamba, vagy egy hálóval is kifoghatnák, vagy nem tudom. Kevésbé, valószínűleg kevésbé stresszes. Elmondtál, abból igazából aztán így állatvédelmileg az egyetlen agályos pont, hogy a ronda dagadt szakállas emberek puszilgatják azt a nyomorult halat. De nem, hát tudok menni. Egészen biztos vagyok benne, hogy a fő probléma azt jelent, vagy az jelenti a fő problémát, hogy kirángatod a vízből akármilyen módon, és aztán a te kedvtelésed miatt, és aztán visszaengeded, és akkor neked ez a hobbit, hogy az állatokkal szórakozol kvázi. Szerintem ez az, ami a támadásokat okozza, vagy egy a problémát okozza ezeknél az embereknél. És hát azért ez nehéz ezt jól magyarázni, hogy teljesen rendben van. Jó, most, hogyha valaki mondjuk disznót tart, szeretgeti, dédelgeti, etetgeti, simogatja, becézgeti, aztán meg egy óvatlan pillanatban már csak tölti belefelé a urkába. Hát így van, azért mondom, hogy amikor kiveszed és megeszed, akkor azt lehet azt mondani, hogy hát ez a tápláléklánc így működik, mi esszük meg a halat, és nem ő minket, az oké. Ugye? Mondd. Én nekem, ha állatkínzásról beszélünk, én a horgászatnál állatkínzás, nekem például az ugrik be elsőnek, amikor élő csalival próbálnak halat fogni, amikor ott vergődik a nagy kampókkal, mondjuk egy harcsára, vagy csukára, vagy bármire berakott a hal, az már nálam is eléri azt bár én is csináltam gyerekkoromban ezt, de úgy nálam az inger küszöb, amikor azt mondom, hogy ezt már azért nem kéne. Igen, és amúgy nagyon sokszor az van, hogyha mondjuk megnézzük a harcsásokat, ők azt mondják, hogy a vágóhorog az állatkínzás, de amikor ugye bele szúrják a nagyhorgokat a csaliba, akkor az már nem. Nyilván mindenkinek máshol van a inger küszöbe. Amikor ezeket a tengeri horgászatokat nézzük, az is gyakorlatilag olyan, mint a mérszászék, amikor fölhúzzák a csónakba, és akkor csicsat filézik, darabolják, slaggal veretik a vért. Tehát az nem kínzás, gyorsan megöli, aztán földolgozza. Nyilván, csak úgy a szemnek ezt nehezebb befogadni, mint amikor szépen visszaengeded a éltető elemébe ugyanezen akció után. De tényleg megvan ez szerintem, hogy így elkezdünk felruházni különböző emberi tulajdonságokkal állatokat, és akkor így elkezdünk mondjuk, nem tudom, érzelmileg kötődni. Nyilván ugye a panda az egy sokkal cukibb állat az emberek nagyon nagy részének, mint mondjuk egy, földi giliszta. Nekem volt egy ilyen nem, de mondjuk cápasztéket például már ettem, és akkor egy számomra nagyon kedves
lány barátom meg mondjuk imádja a cápákat, és akkor az van, hogy akkor neki ez mondjuk olyan, hogy így miért bántod. De bevallom, hogy nekem ez a dilemma most egy ilyen adriai nyaraláson a delfinek kapcsán, például tökre így feljött, hogy akkor így elvisznek minket csónakkal pecázni, és akkor ott egyébként így vannak delfinek, és ez így tökre átfutott az agyamon, hogy valamiért például én is kisgyerekkorom óta tök nagy vonzalmat érzek itt a delfinek tekintetében, mint Kozsó. Ezt nem láttam jönni, megérdemeltem. És itt tök átment ez a fejemben, hogy mi lesz akkor, hogyha mondjuk én így ott így pergetek, a delfin is egy ragadozó hal, és hogy én nem szeretném, hogy emlős, bocsánat, de hogy ugyanúgy halakat eszik, tehát hogy kvázi az, hogy én egy halnak látszó óriás tengeri, nem tudom mekkora, 20 centis, 3 gigantikus 3-as horgot tartalmazó wobblert húzigálok, hogy azt simán megeheti, és akkor mi lesz? És akkor úgy hogy akkor az most itt tök szar érzés lesz, hogy akkor nem tudja rángatni. Most ez nyilván tök ugyanazt csinálom vele, mint egy bármilyen más hallal, amihez meg így nem érzek ilyenfajta vonzódást. Most a legmélyebb titkaimat elmondtam el. Kezdünk egy 18-as karikát majd kiteszünk. De hogy ez így van? Tehát ez végül csak ezen múlik, hogy most te milyen érzelmi viszonyt ápolsz a hogyha Hemingway-t valaki olvasott, akkor ott az öregnek az volt a kaja. Amíg ugye húzta őt a nagy hal, addig ő a delfineket fogdosta kajálni. Szóval ott az volt a öreghalász is a tengerben. De ezt elvihetjük a bikaviadalig, vagy bármilyen más ilyen állatvédelmi... Jó, de az a Hemingwaynek a másik hobbija volt. Akkor jön az ökölvívás, mint a harmadik hobbija, amikor embereket nézzük, hogy megverik egymást. Jó. Ezt a dilemmát nem mi fogjuk megoldani, vagy kibogozni valószínűleg. Én azt hittem, hogy azért osztáltuk be témának, mert van valami jó válaszotok. Nem, csak mondd, én a jó válaszomat ott elmondtam. Ez ilyen gumicsont, hogy ez bármeddig lehet rágni kb. Nyilván ez létezik, ez a dilemma, és ez van, tehát a horgászat az erről szól. És nagyon sokszor ugye a horgászok egymás között is egymásnak esnek, hogy én vagyok a sportszerűbb, ő a sportszerű, én vagyok a jó horgász, mert én megeszem. Igen, abszolút, ez történik. Egyébként ugye Németországban nem is lehet visszaengedni halat, tehát hogy ott az van, hogy pont azért, hogy ne kedvtelésből kínozd a halat, hanem akkor legalább edd meg. Legyen egy ilyen értelme vagy célja ennek a dolognak. Elég padlón is van a német horgász világ, igen, úgymond. Amúgy, ja. Bár most a Féder világbajnok az pont német, de... Tehát amikor, hogyha fogtál volna egy delfint, akkor úgy zokogtál volna, mint Viktor, amikor elvitte az első Stelláját a szervizbe. Az Ivánov hihetetlen nagy király. Sziporkázol van. Ugye nagyon sokszor felmerül... Jót tesz neked az élő közönség. Mögöttem vannak, mint hogy a stúdióban lennék. De majd egy nagy tapsot vágjatok be. Igen. Gábornak van ilyen. Szóval ugye nagyon sokszor felmerül ez a 0 kilométeres szervíz orsóknál, most olvasom amikor ezt a műsort látni fogjátok, mert ugye látni fogjátok, hogy akkor már kint lesz az adás, ami a horgászszervizerésről szólt, úgyhogy már addigra te is fogod tudni, hogy mi a helyzet. De kíváncsi akkor még előtte kell időpontot kérnem az embertől. Igen. Iván már odahozta az orsót. Már odavittem az orsót, és már az adás után adtam. És úgy, hogy nem tudjuk, hogy mi ott a csattanó, én úgy gondolom, hogy ez a 0 kilométeres szervíz, én nem vagyok a 0 kilométeres szervíznek a pártja, de viszont, hogyha ugye nagyon sok orsó volt már kezemben, ha bármilyen rendellenességet érzel, akár azonnal első megtekerintésre, akkor viszont azonnal szervíz. Itt most bejelentkeznék a kezdőhorgászok nevében, hogy ezek azok az ilyen tanácsok, amitől így kezdőként totál kihagy, mert hogy halványil a fingod nincs, hogy milyen az a rendellenes, érted? Én is beruháztam a Stellámra, és így vártam, hogy ezt elkezdem tekerni, és valami teljesen más érzés lesz, és így kicsit más volt, de így nem annyira, mint vártam az árcédulának, az árkülönbség okán. De hogy ezt így tényleg nem tudod, nekem most már szerintem van 3-4 olyan orsom, amit most már tényleg tudok, hogy nagyon durva hangok jönnek ki belőle, lehet már valószínűleg sokkal régebben el kellett volna vinnem őket szervizbe, de hogy ezt így honnan tudod? És mindenki ezt mondja a neten, mindenki ezt mondja, hogy Shimano orsót azt a szervizzel kell kezdeni, 0 kilométeresen. Viktor azt mondja, ez egy hülyeség. Ha már láttátok az előző adásunkat, akkor abban elmondta Szabó Attila,
hogy valójában majdnem minden orsót el kéne vinni, mert hogy az van az orsokkal... De ő nem az, aki ebből él? De. Amúgy én is úgy gondolom, most úgy, hogy elmondanád mi a poén, hogy ugye azért nem kenik meg eléggé az orcsókat, hogy amikor a bolt polcáról leveszed és megtekered, hogy akkor az fusson a legsimábban. Ja, mert hogyha meg van kenve, akkor nem fut. Akkor már nem olyan tükör van már van sima. egy kis ellenállás a merev Nekem erről megmondom kenőanyagnak. őszintén, így a 70-es években annak is az elején születettként az jut eszembe, amikor a Merkurba, érted, így kijött az új KGST autó, és akkor el kellett vinni egy szerelőhöz, aki szétszette és összerakta jól. De akkor ez itt nem ez van, mert hogy így... Nem, az van, hogy minden orsóra jellemző az, hogy vannak gyenge pontjai, és vannak benne olyan alkatrészek, amit hogyha jobb minőségűre cserélsz, legyen ez egy csapágy, egy csúszó csapágyat használnak sokszor, ami műanyag igazából, és a fém tengelyen forog, de nincs benne mozgó alkatrész. Akkor ez egy tuning, nem? Ez És nem például olyan, azt kicserélni egy rendes style. golyós csapágyra, az meghosszabbítja az orsód életét. Sokszor használnak kevés kenőanyagot egyébként, igen, illetve amit mondott az Attila, ami talán a legfontosabb, hogy nagyon sokszor nem jó az anyagmegmunkás, vagy az illesztés, a hézagolás, és ez olyan rossz kopást tud benne okozni, mondjuk a tányérkerék és a csiga, vagy különböző részeken, amit, hogyha nem csinálnak meg időben, akkor utána már nem lehet megcsinálni, mert úgy fog összekopni a cucc, hogy szar lesz. Ja. Úgyhogy érdemes elvinni, de én se vittem el soha semmelyik Hogy nézett ki a te első Stella szervized? Hát igazából nem volt indokolt, nem volt már zörgés-csörgés, hanem úgy voltam vele, hogy jó, akkor már használtam körülbelül egy éve, és akkor nézzünk bele, hogy néz ki, és egy nagyon kedves... Szétszetted te? Nem, én nem merem szétszedni. Így, amúgy Odáig nekem is menne, de... Vannak műszaki affinitásaim, de annyira nem. És akkor elvittem egy sráchoz, aki ilyen nagyon ügyes szerelő, és hát ilyen sufnit képzeljetek el, ahol ő mindenféle horgász cuccokat gyárt is, és szétszedtük, és akkor egy ilyen kis rugó így pum, és így amikor így a gyújtós között így tartunk már egy órája, és így tényleg kibírtam röhögést is. És akkor nem baj, hajlított valami darabizét bele, azt nem hiszem, 2 évig spóroltam rá, nem hiszem. És akkor hazafelé hívott, hogy megvan, de tényleg az 4 kézláb körülbelül. Talált egy mágnest otthon, vagy mi? Hát nem tudom, de ilyen nagyon kicsi valami pattant el, de az tényleg olyan volt így szépen. Igen, ezt is említette az Attila egyébként, hogy emiatt sem érdemes, vagy hát, hogyha szétszedsz az orsót, azért érdemes figyelni ezekre. Neki egyébként, ha jól emlékszem, azt lehetőadáson kívül mondta, hogy mágnespadló van, vagy olyan mágnesezett padló valami van, mert hogy az onnan nem pattog el legalább, ha már lehet. Akkor nincs elég a gravitáció. Nincs piercing. Most elértük azt a limitet, ahol elvileg jönnének a... Na igen, hogy ezt úgy Nézőfizetések. terveztük, drága nézőink, hogy ti is tudtok kérdezni az adásban, ami majd meg fog jelenni a YouTube-on, meg a többi helyen is. Úgyhogy ha van kérdésetek, akkor a Stúdiós Gábor a kezetekbe nyom egy mikrofont, és akkor akár a Viktorékhoz, akár hozzánk tehettek fel kérdéseket, ami érdekel. Valószínűleg mi kevésbé vagyunk érdekesek, de... Beszélj csak a saját nevedben. Ja, igen, Iván amúgy egész érdekes tud lenni néha. Érdekes állapotban tud lenni. Most én kérdeznék először a nézőktől. Az is jó, amúgy megfordíthatjuk. Nekem feltűnt, hogy Julien a legkirályabb Crocsban van, amit én valaha láttam, és ahhoz te hogy jutottál hozzá? Ez egy limitált szériás darabnak tűnik. Sziasztok! 5 vagy 6 éves, Amerikában vásároltam, de teljesen átlagos. Jó, oké, sejtettük, hogy akkor nem a kínai Azért piacról van. annyiban nem átlagos, Attól még hogy itt a tavon a bojlis horgászok nem ilyenbe szoktak járni, hanem sötét-zöldben, és nincs rajtuk ilyen sok kis figura, vagy nem tudom mi. De menő, a az biztos. lányomnak a kedvenc karakterei, és együtt díszítettük, de amúgy a kényelmesség miatt használom. Jó, mondjuk ami nekem feltűnt, amikor megérkeztél, hogy te már egyből a kajakkal jöttél, tehát ott van az autó tetején a kajakod. Igen, hát én egy fél éve kajakos horgászok közé tartozom, és a
hazafele be szeretnék dobni az RSD-n. Igen, Úgyhogy hát ez ilyen. Meguntad és bedobod Ja. Igen, hát én mindenhol felszere horgászautóval megyek az egész országba, vendégségbe is, lakodalomba is. Úgyhogy én mániákus vagyok a Viktor videói óta, még a pince videók óta. Hoppá. Megfertőztél valakit keményen. Király. Így megy ez. Valaki szeretne megtudni valamit a srácoktól, vagy majd adáson kívül? Akkor is lehet kérdezni. Sokkal jobb, hogyha adásban. Igen. Mi szórakozunk. Nekem a szonáros témára visszatérve lenne egy olyan kérdésem, hogy ugye itt mondtátok, hogy ez a LiveScope, ez gyakorlatilag mindent megváltoztat nektek a pergetésben, és hogy ehhez alkalmazkodni kell, mert jönnek ki az új technológiai fejlesztések, de közben pedig elhangzott az is, hogy be kéne tiltani. Nem, azt Vagy, nem vagy, mondtuk, vagy hogy lekorlátozni a használatát, bocsi. Tehát, hogy azt mondtuk, hogy ugye én szerintem a hal elvitelt kellene, ugye, aki ilyet használ, hiszen olyan mennyiségű és méretű halak megfogására alkalmas, amire amúgy enélkül ugye nem lenne képes az ember. De ez egyébként le van korlátozva, mert vannak méretkorlátok, meg van mennyiségi korlát is, tehát hogyha te LiveScope-ol amúgy meg tudod fogni 2 nap alatt az éves kvótádat, hát akkor bazi ügyes voltál, meg volt LiveScope-on. Nem tudom, hogy éves kvóta létezik-e. Most az van ugye, hogy nyilván vannak tavak, ahol megvan ez az éves kvóta, de a természetes vizek, azok vannak szerintem nagyon nagy veszélybe. De meg van, a természetes vizeknek a kapitális halai. Napi veszel egyben hazaviszed a ott megvan. 3,90 centis süllőt, akkor el fognak fogyni a 90 centis süllők. Értem, és akkor másnap is veszel egy másik napi jegyet, és akkor is elviszed. Igen, és akkor a Mert végén én arra gondoltam, hogy van az LiveScope-en. éves jegy, és akkor mondjuk az RSD-n egyébként, és akkor ott meg van szabva, hogy ponyból, süllőből, akármiből mennyit vihetsz el, de hát egy év ez Tudod, van. ez Vannak nincsen ilyenek, nem tudom, például Balatonon megszabva. különben, hogy van, meg szerintem így, mivel mi nem nagyon szoktunk elvenni halat, egyébként én bevallom, nem is vagyok ilyen tekintetben naprakész ezekben a korlátozásokban. Azt szerintem fontos, hogy pontosítsuk, hogy abszolút nem azt mondjuk, hogy magát a szonár használatot, vagy akár a LiveScope használatot kéne megtiltani, sőt, szerintem például pont ez a lényeg, hogy valami olyan szabályozásra lesz szerintem szükség, és ez már a sima, nem LiveScope-os szonára is tök érvényes, hogy kb. Életet tud menteni. Például télen én voltam olyan helyzetben a Dunán, hogy olyan köt szállt le, hogy fogalmam se volt, hogy merre van a jobbra meg a balra, és egy szonárral kb. Pontosan tudod, hogy hol vagy, és konkrétan az életeden múlhat rajta, így a Nagy Dunán, amikor mennek a hajók, amiknek rendes radarjuk van, és egy csomó helyen a mai napig például tiltják télen az akármilyen szonár használatot is azért, hogy netten találd meg a vermelő halakat, és ne fogjál ki. És ez például szerintem egy tök rossz megközelítés, tehát semmiképpen nem magának a technikának a használatát kéne mondjuk így szerintem tiltani, de az is biztos, hogy amit így mondasz, hogyha mondjuk még van is egy ilyen, nem tudom, éves kvóta, azért szerintem ezt baromi nehéz ellenőrizni, még mondjuk úgy is, hogy a Balatonon például én mondjuk csak sokszor találkoztam halőrökkel, meg így teljesen olyan volt, hogy alapvetően egy ilyen jól ellenőrzött víz. De hát most mit tudom én, hány halőr dolgozik, tehát hogy minden második csónakban van egy ilyen, és így kapálják ki vele a hatalmas nagy halakat, akkor azért szerintem azt csekkolni, hogy elvitte, vagy nem vitte, nem lesz olyan egyszerű, és hát tényleg sokkal könnyebb így nyilván akkor így megfogni. Szóval ezt a részét érdemes szerintem itt talán még jobban szabályozni, hogy mit vihetsz el vele, és így nem mindegy, hogy mire használod. Nem az a lényeg, hogy ne fogd meg. Ja. Egyéb más? De maradj ott velem. Lehet, hogy nem hallgattam még elég parti arcokos részt ahhoz, hogy ez kiderült volna, de hát ahogy a Hol a halas fiúk, hol kezdődött az ő történetük, vagy hogy indult, az eléggé bele lett integrálva a videókba, de hogy nekem az nem igazán világos, hogy maga a Fishinda, az IBCC és a parti arcok, ez így hogyan alakult, vagy hogyan épült fel ebbe a mostani formációba, hogy meg kicsit az a benyomás, hogy rengeteg sztár vendéget tudtatok meghívni, és hogy
mi a benfentességi faktora annak, amivel ti dolgoztok? Túl jól, vagy csak ilyen jó fej az összes magyar horgásztelep, hogy első szóra eljönnek és szívesen elárulnak nektek mindent. Meg tudom akik eljönnek, azok ilyen jó fej. Aki igen, nem jött el, az nem jó fej, de az meg nem volt benne. Pontosabban nem tudjuk, hogy jó feje, hiszen nem jött el. Benfentesség az egyébként arra részére tudok válaszolni, a többit azt meghagyom a Viktornak a gyanús összefonódásokat és azoknak a tisztázását. Ez úgy néz ki, hogy az elején még nyilván nem volt egyszerű meghívni embereket, ott kellett az, hogy valaki ismert valakit abban az időszakban, meg voltak ugye hideghívások, amikor valakire ráírsz, hogy szia, be tudnál lejönni, elmondjuk, mik vagyunk. Akkor még nem is nagyon volt más, nem? Tehát a Parti Arcok volt a legelső horgász. Magyarország első horgász podcast. Ez szerintem tök fontos, hogy úttörők vagytok. És köszönjük szépen, és akkor utána meg már úgy van, amikor már mondjuk bejutott egy-két világbajnok a stúdióba, és kiderült, hogy nem szar érzés ott lenni velünk és beszélgetni róluk, és látszik, hogy jól érezték magukat, akkor meg lehet kérni, hogy figyelj, megvan az XY száma, szólnál neki, hogy fogjuk keresni, és akkor így elindult, és igazából volt egy pont, amikor eljutottunk a Walter Tamásig, onnantól kezdve már kurva könnyű meghívni kb. Bárkit, mert a Tamás neve egy olyan hívószó ebben az egész horgászvilágban, hogy azóta sokkal egyszerűbb bármit elintéznünk ilyen vendég meghívás terén. De van olyan, aki előtte nem fogadta el, és azóta megpróbáltatok újra, és elfogadja? Nem próbáltuk újra. Olyan nincs, aki nem fogadta el, és megpróbáltuk újra. Jó, azt adom is. Nem, annyira nem vagyunk rászorulva azokra, akik sokan vannak egyébként, akiket hívtatok, és nem jöttek? Ketten voltak, akiket hívtuk, és elhatárolódtak a dologtól, ilyen-olyan okokból kifolyólag. Titok? Hát nem akarjuk őket exponálni, de egyébként a Jankovics Krisztián és a Döme Gábor volt azok, akik egyébként teljesen érthető, tehát hogy nem azt mondták, hogy mert ellenszenvesek vagytok, hanem hogy bocs, ez meg ez van, úgyhogy elfogadtuk, megbeszéltük, nincs harag. Kicsit a kérdésedhez, az elején amúgy igen nehezebb volt, a benfentesség az onnan jön nálam elsősorban, hogy mi az üzlettársammal a Fishindát 2017-ben csináltuk meg, illetve hát előtte kezdtük, de akkor élesedett az egész sztori, és 2017-ben a Horgász Show-n bemutattak minket a Radu Morárnak, aki a Fishing and Hunting TV-nek is a tulajdonosa, meg még egy csomó minden másnak. És igazából nem volt semmi célunk, leginkább annyi csak, hogy esetleg valamilyen promócióban vagy ilyesmiben tud nekünk segíteni, induló startup vállalkozás, stb. És akkor egy ilyen 5 perces bemutató után az volt a kérdés, hogy lehet ebbe beszállni. És akkor ő befektető lett így mellettünk, üzlettársunk lett, aki befektetett a cégbe, és így elkezdtünk a Fishing and Hunting csapatával egyre szorosabban együttműködni. Elkezdtünk nekik digitális termékeket készíteni, itt applikációkat, weboldalakat, stb. És ahogy egyre szorosabbá vált a kapcsolat, úgy sikerült az Energofishhez is eljutnunk, gyakorlatilag így jó kapcsolatot kialakítani velük, így a Szabó Bencéig eljutni, stb. És akkor, ja igen, még az nagyon fontos, hogy az IBCC az akkor már nem tudom én 5-6 éve ment, egyre nagyobbá vált, és ott az adminisztráció problémát jelentett nekik a régi módszer szerint, és akkor megkértek minket, hogy csináljuk meg nekik a digitális rendszert a versenyhez, és akkor így kerültünk be oda is, és na mindegy, és akkor így szépen kialakultak azok a kapcsolatok, ami megkönnyítette azt, hogy a podcastba is meg tudjunk hívni prominens személyeket. De egyébként az elején ugye ezt az Ámossal kezdtem még a 2021-ben, vagy 20-ban, nem is tudom. Az elején konkrétan azért volt a harmadik adásunk vendége a Kis Gábor, olimpiai bajnok vízilabdázó, mert az Ámos vízilabdázott, és akkor így volt ilyen kapcsolat oda, aki egyébként egy szuper jó fejcsávó, és tök jó horgászik. Meg így a Szili Lacit például konkrétan a 444-es e-mail címén kerestük meg. Tehát akkor még ott azért így nagyon, nagyon necces volt, hogy éppen kit tudunk elhívni. És aztán nyilván igen, utána, ahogy épültek a kapcsolatok, így most már egyre egyszerűbb. Amúgy a Walter Tamásról az annyira jó sztori, hogy ezt már lehet, hogy meséltem adásban, de szívesen elmesélem még egyszer, hogy mondd el, annyira jó hallgatni. Hogy a 100. adásunkban volt ugye a Tamás a vendég, és
ő rá mindenki azt mondta, aki előtte nálunk volt, és ismeri, és jobban van, vagy bármi. A munkatársai, a közvetlen kollégái. Mindig mondtam, hogy én nagyon szeretném a Tamást meghívni, de hát azért így nem tudom, hogy eljönne, de hogy mit gondolsz? Gyulai Ferikkel, meg ilyesmi. És mondta, hogy hát még azért várjatok, srácok, hogy még azért hadd nőjön ez a podcast, meg legyen több néző, meg nem tudom micsoda, meg a Tamás nem ér rá. Ő nem ilyen, aki ezekre ő így csak rámegy. így januárban, de akkor is általában inkább elmegy nyaralni, meg nem tudom. Hát mondom, jó, mindegy, majd egyszer. És akkor idén a Felhován mentünk oda hozzá, hogy figyelj, most már mindegy, kezünkbe vesszük a dolgokat, és akkor mondta, hogy hát azt hittem, már sosem hívtok engem. Azt mondja, hogy ha az első századásban nem fértem be, akkor gondolom már ott következő százba se fog. És akkor így alakult ki, és baromi jó kapcsolat lett, meg de hát tök sokat dobol. De akkor rendszeresen hallgatta a podcastet? Aha. De ez az ön szemszögéből belegondolva, milyen érzés lett? Ja. Vagy Magyarországon Walter Tamás, és akkor így már minden lófasz Jóskát meg. Ti is voltatok kétszer. Igen, ez konkrétan így volt. És ugye tök jól alakult, mert utána meg tudtuk vele csinálni az élő streameket, ami szerintem szintén olyan, ami nem volt, nem is nagyon van ilyen, és baromi sokat lehet belőle tanulni. Ezt valószínűleg, aki nézi közületek, ti is, remélem, hogy így gondoljátok, de sok ilyen visszajelzés jön, hogy nagyon sokat tanulnak belőle a horgászok. Ja, úgyhogy így alakult ez ki igazából, így fonódnak össze a szálak. Hogyha kínos csönd áll be, akkor én dobok be témát, de inkább ti kérdezzetek. Jó, akkor addig mi gondolkoztok, addig én bedobom. Ugye erről beszéltünk, hogy ez egy adás témája is lehetne, de most próbáljuk meg megpörgetni. A pergető naptár. Hogy az, aki csak perget, annak hogy áll össze az éves horgászata? Mikor mire dobtok? Ja. Mikor minek van a szezonja? Melyik hónaptól induljunk? Kezdjük januárban. A január, ugye ez a téli horgászatok, ilyenkor... Kicsit messzivel kezdünk, de nem baj. A földegésző gázgolyó volt. Azt hittétek, hogy így fog tenni, süllő, kősüllő, nem, de lehetett volna, hogy érted, Miami Beach-en kezdett és a január, és akkor tök már. A január-február az körülbelül egy horgászat, olyankor január 1-től február 28-ig. Február 28-ig leginkább ugye a süllő pecáról szól a legtöbb embernek, mellett a kősüllő, aki ugye olyan horgásztavakon horgászik, ott esetleg a pisztráng is szóba kerülhet, ahol van, létezik, azért Magyarországon egész sok helyen van már. Számomra amúgy ilyenkor még a márna is egy elég fontos célpont, de nyilvánvaló, hogyha sikerül összeállt balinokat, domolykókat találni, különböző vízeken most így fejbe megyek át, akkor az is egy nagyon jó peca tud lenni. Ilyenkor lehet az igazi kapitális domolykókat, meg balinokat még becsapni, hogyha az ember ráakad egy ilyen vermelő helyre. Aztán kirügyeznek a fák, jön március, és... Hát a március az tipikusan számomra a nagyszájú sügér, hogy érdekes, hogy... Tehát a fekára gondolsz. Igen. Ezt a szót próbálta elkerülni. Nem elkerülni próbál, mert nem ugyanaz. Nem ugyanaz, hogyha valaki... én már sokszor olvastam ezt, amikor fekázunk mi is akár a műsorban, hogy ilyesmi, és hogy kiabítanak, hogy az nem az ugye igazából. A pisztráng sügér vagy fekete sügér, az ugye az más hal, ugye a nagyszájú. De az a small mouth, az amerikaival, vagy akkor Big mi a mouth. különbség? Mert a large mouth, az én azt hittem, hogy az a feka. Nem. Oké, ma is tanultam valami. Megérte eljönni. Látod? A közönség találkozónkra. Itt a nagyszájú sügér, az van Magyarországon, ugye az egy nagyon jó célhal, tud a tavaszi időszakban lenni, illetve ugye olyankor beindul a jász, amit imádunk, az ugye gyakorlatilag március-áprilisnak a hala, ugyanúgy még játszik a domolykó, meg a márna is ebbe az időszakba, de ilyenkor ugye a süllő, kősüllő,
A balin az ugye felejtős, ilyenkor azt kell megoldani, hogy úgy fogja meg az ember ezeket a halakat, hogy a többit azt nem piszkálja. Próbálunk olyan helyekre menni. És akkor következik a május. Ja, várjál, szerintem egy rendes pergető az április 15 és május 1 között szervizelteti az orsóit. Ott semmit nem lehet fogni. Hát lehet mondjuk fekete sügerezni, vagy akkor nagy szájú sügerezni, de hogy így kb. Szerintem az a 2 hét, amikor így uborka szezon van. De amúgy miért hívjuk mi fekete sügérnek, ha ez nem az? Miért azt terjedt el? Nem tudom, hogy miért terjedt ez el. De Magyarországon van fekete sügér, vagy pisztráng sügér? Szerintem nincsen. Aha. Nincsen. Az ugye tök más ilyen más alakú, kisebb a szája, ugye smallmouth-nak is szokták hívni. Aha. Az várj, ezt ismételd meg, ez olyan jól tudom. Amúgy mindig ugye a start recording, meg stop recording, az nálunk az autóban egy külön esemény, amikor Viktor, te mondd, és akkor mondom, a kamera nem csinál semmit, ezek röhögnek mind a ketten az angol kiejtésemet, nem értik a kamera. Ja, mert hogy ti hanggal vezérlitek a GoPro-n? A DJI Action igen, néha, nem mindig, de néha. Nagyon volt egy srác, aki tolt ilyen videókat valahol nekünk Tiszán, aki ezt nyomta, hogy GoPro start recording. Nem, stop recording, azzal lett vége a videóknak, hogy stop recording. Igen. És akkor ezen sokat nevettünk, mert ilyen Tiszai horgászat talán nagyon jó. Jó, szóval akkor elviszed az orsókat szervizbe, a időben jelentkezzetek majd az Attilánál, mert ilyen 3-4 hetes várakozási idők vannak, és még nem ment ki az adás. Illetve már kiment, ha nem mindegy, szóval értitek. Csak hogy tudta, hogy én a téridő kontinuitás. Ugye? Igen. Szóval igen, és akkor jön a május. Hát május akkor robban ugye mindenki megy mindenhova. Igen. Tehát akkor májustól mondjuk augusztus végéig minden. Nem. A május az május. Az egy nagyon szűk. Olyankor nagyon el kell dönteni, hogy mit csinál az ember. Olyankor szabadul ugye a balin, szabadul a süllő. Ilyenkor ugye ez a 2 halra nagyon rá kell repülni. Elkezdődnek a küszívások, és akkor gyakorlatilag terített azt a... És talán még, hogy van a harcs, az mikor van tilalom alá, segítsen valaki. Nem úgy van, hogy májustól június 15? Látszik, hogy nem szoktunk nagyon harcsára horgászni, de ez a küszívás különben ez is egy majd ilyen, az engedélyeiteket kisorsoljuk a nézők között. Már rég elvették. Mivel nem viszünk el halat, szóval meg nyilván céltudatosan nem szoktunk ilyenekre horgászni. Klári fári. Május 2, június 15. Na, ja, szóval és még elsőjén ez is mi, erről már beszélgettünk máskor az adásban. Láttam, hogy a ChatGPT-n nézted. Nem, a Gemini, mert hogy a Google-be bármit beírsz, most már a Gemini válaszol neked. Na, haverom. De most jött ki pont egy videónk, ami egy ilyen májusi küszívásos időszakban a Balatonon forgatódik, és egyébként szerintem a kezdőknek, nekem tök nehéz volt ez, amikor így olvastam, meg hallottam, hogy a küszívás, és akkor így oké, de hát most így honnan a bánatból tudom én, hogy hol írnak a küszök, meg az egész hogy néz ki, meg egyebek, és akkor ezt így most így szerintem érdemes megnézni, mert így fel lehet ismerni, és akkor nagyon sok halat lehet körülötte fogni. Hát, közben kérdeznétek, tegyétek fel a kezeteket, és hát ha valaki észreveszi mi a mikrofonnal. Mi nem látjuk, de igen. A pistáik majd észreveszik. Azt akartam mondani, hogy május 2-től van harcsatilalom, azért, mert május 1 ünnep, szóval nagyon be van itt lőve minden így a természethez, hogy május 1-én még azért lehet harcsára horgászni. De a lényeg, hogy ilyenkor ugye a küszívásos horgászatok jönnek a balinból, meg a kisebb süllőkből, akik küszteszik, ugye, azok általában a nagyok nem szoktak így kiállni, bár arra is van példa, ugye ilyenkor ez a fő célpont, legalábbis számomra, mindenkinek más, de azt úgy érdemes, és ahogy megyünk bele a nyárba, úgy gyakorlatilag megindul ez a felszíni balinos szezon, ami egy nagyon látványos, nagyon jó dolog. Szabadul a kősüllő, ugye a sügérről nem nagyon beszéltünk eddig, de ugye a nyárnak az is egy nagyon jó sporthala. Amikor felszabadul ugye a domolykó, azt is nagyon jó lehet nyáron, jászt is. Egy dolgot kiadtál, a csukáról nem beszéltél még. Nem szeret csukázni. Az nem nagyon szoktam amúgy csukázni, de az ugyanúgy ugye
Olyan neki a süllővel csuka, mint együtt. az RSD. Az egy kicsit előbb zárul, hogy egy hónappal előbb zárul, mint a süllő, és előbb szabadul. Úgyhogy gyakorlatilag abban az időpontban, amit Pista mondott, akkor csak csukázni. Amúgy olyankor el szoktunk menni mi is csukázni ebbe a 2 hétbe. Akkor van ugye a Fekete-Sigér csuka. Azért mentünk. Április 1-én. A Mura úgy menti. van, ott volt. Fekete Sugeret mondtál, engem előbb oktattak ki arról, hogy ez nem az. Kiszámolja. A nagyszájú Fekete Sigér, igaz? Fogalmas sincs Ott ezeknek van a a nagy sajádon. Hopp, egy kárász. Szóval igen, ez meg volt a nyáron, akkor van minden, és tök jó, és akkor jön az ősz. És az ősz az a smucikéi mámor. Most vagyunk abban, most mindenkinek... Smucikéi mámor? Mindenki hát ez a Bud Spencer Terence Hill. Igen? Oh my god. Ott használják, és hát ilyenkor minden elkezdi a tél előtti nagy táplálkozást, így van. Már most a kis halak, az ivadékok, a küszök össze vannak állva a folyókon, és még csak épp, hogy meghűlt a víz, és már azok köré majd össze fognak gyűlni a ragadozóhalak, és mindenki meg tudja fogni gyakorlatilag bármelyik ragadozóhalat. Ilyenkor ott kell lenni a vizen. Mi is. Azért mindenki nem. Hova érdemes menni most, ha már így most van? Szerintem horgászni. Ilyenkor... Haza. Ilyenkor a kisebb-nagyobb folyókat érdemes vallatni, és akkor a kapitális méretű csukákat ilyenkor esnek általában el. Úgyhogy arra biztatok mindenkit, hogy érdemes ilyenkor előke és nagyobb csali. Azok, amik eddig rejtőzködve éltek akadókba, meg olyan helyeken, ami nem tudtál meghorgászni, most kimennek pont ezekre a kis hal összegyűlésekre, amik kimennek ugye melegedni a szélvizekbe, meg összebandáznak a téli úgymond vermelés, amit tudjuk, hogy az úgy néz ki, hogy nem elássák magukat az iszapban, mint ahogy gyerekkorunkban magyarázták, csak összeállnak egy nagy halfelhővé, és akkor onnantól kezdve úgy vészelik át a telet. Ezek már most elkezdenek összegyűlni, és a ragadozók ebből szedik le ugye a vámot, és ilyenkor főleg a nagy csukák, azok iszonyatosan szeretik a melegebb vizet. És a még föl melegedő szélvizekbe nagyon szeret kiállni ilyenkor a csuka. És egy sokkal könnyebb célpont, mint az egész évben, amikor akadókban, meg különböző helyeken bujkál, ilyenkor kimegy teljesen az iszapra. És hogyha az ember óvatos, meg nyitott szemmel jár, akkor azért ezeket meg lehet. És ha valaki lát egy elugró csukát mondjuk, és megijesztette, akkor ha megjegyzés utána visszalapokodik, akkor általában 1-2 óra múlva ugyanoda vissza fog állni. Úgyhogy ilyenkor azért meg lehet fogni ezeket a nagyon nagy trófea méretű csukákat. Eszembe jutott egy téma, ami nem volt felírva biztosan, de most arra jutott eszembe, hogy valószínűleg a sajó jár ilyenkor a fejedben, amikor azt mondod, hogy így cserkelve mész, meg ilyesmi. És nekem meg az jutott eszembe, hogy hallottátok a sztorit, hogy a Zagyván csináltak egy ilyen gátat gyakorlatilag, egy kőgátat. Nem hallottátok ezt a sztorit? Én azt mondtam, hogy nincs benne víz. Igen, Jászteleknél, vagy Jásztelek alatt, vagy fölött nem tudom, konkrétan egy ilyen 2-3 méter széles terméskő, nem tudom, mit oda behordtak, raktak alulra 3 ilyen, nem tudom, dréncsőszerűséget, csövet, és hogy átfolyjon de az a víz. úgynevezett bukógát, nem? Igen, csak hogy ugye itt az a probléma, hogy amik a Tiszából úsznak föl halak, azok ott megállnak, és fölötte viszont nem lesz ilyen típusú hal. Ott ugye az volt az állítás, hogy ott, amit a Viktor próbál elmesélni a saját szerény eszközeivel. Úgy egy súlyom. Most már nem is érdekel, miért. Ja, egy bukógátat építettek, aminek az lett volna a lényeg, hogy picit meglassítja fönt a folyást, de az alulra betett dréncsöveken a halak tudnak fölle közlekedni. Viszont a vízügy, vagy nem vízügy, vagy az a szervezet, ami ezt csinálta, túl kis átmérőjű csöveket tett be, ami miatt a fölfele mozgó halak hát ott nem fognak tudni átmenni, mert nem férnek át rajta, meg nem mennek be egy olyan szűk csőbe. És akkor ezt kritizálták a szakértők, hogy máshogy kellett volna ezt építeni, hogy vagy ágakból, vagy mit tudom én, hogyan. De akkor nem hallottatok róla. Az érdekelt volna, hogy mit gondoltok erről, hogy ilyet kell, lehet, én szabad, az Agyva legfelső szakaszánál lakom,
és ott gyakorlatilag már időszakos lett az agyba. Szóval ebbe most már megint van benne víz, de ugye ott maconkáka fölött lakok én, és ott gyakorlatilag kiszárad ilyenkor az agyba. De nem úszik fel a lapátorrutok? Nem nagyon úszik semmi. Úgyhogy sajnos az egész agyvát tudom mondani, mert tényleg 20 éve horgászom, hogy teljesen elveszítette a folyó mi voltját, egy ilyen csatorna lett belőle, és lehet, hogy így segíti az evolúciót, hogy akkor a halak utána így kezdenek lábakat növeszteni. Hát lehet. Erre nem gondoltam. De az afrikai harcsának ideális pálya, hiszen ő pont ezeket az időszakos folyókra lett optimalizálva. Ezt nem tudtam. Ezt hallják meg a természetvédők. Jó, csak most ugye ott volt nálunk pont ez miatt egy nagy cirkusz, hogy kikotorták, ugye pont azért próbálták kikotorni, hogy minél előbb jusson ez az életmentő dózis maconkának, és ugye a természetvédők azt mondták, hogy itt nem lehet kotorni, de hát megkapta az életmentő dózist maconka, utána ez kiszárad. Na ez az. Ugye amíg van ugye fölülről bármilyen kis átfolyása, de amikor a átfolyó tóból kiszívnak ugye több métert, akkor amíg az föl nem telik, az alatta lévő szag az kiszárad, úgyhogy ez ilyen, mit tudom én, mondhatnám szépen, hogy finkfűrészelés volt, hiszen most azokat a halakat mentették meg 2 hétre, ami utána ki fog száradni ott, úgyhogy ugye ilyen nagy hűhő volt a semmiért. Ráadásul ugye, ami folyamatos probléma, hogy nem tartjuk meg a vizeket, nem tud beszivárogni a talajvíz. Így van. Hát ez egy nagyon nehéz dolog, meg ott Nógrád az attól függetlenül, hogy ott a Mátra túloldalán vagyunk, az egy ilyen nagyon száraz részlet, úgyhogy én is furcsán tapasztalom azt, hogy szinte alig esik. Így még gyerekkoromban azok a patakok, ahol méteres eresztékkel horgáztunk, most ekkora kis tisztított szennyvíz folyik bennük gyakorlatilag. Teljesen nyáron kiszárad minden. Bezzeg régen, tömör volt minden a kifli. Jobb volt. Na, van még kérdésed, kedves Iván barátom? Én csak egy utolsó búcsú kérdést tennék föl, hogyha valaki féktávon nem vág be elém. Senki többet harmadszor. Hogyha lenne most 1 hét szabadidőtök, viszont az összes utazási okmányotokat elkobozná a hatóság, belföldön hova mennétek most horgászni? Kevin, te hova mennél? Ipoly. Jó ötlet. Én egy javíthatatlan felfedező vagyok, én oda mennék, ahol még nem jártam, és egy csomó olyan. És az hol van Mura, most? meg Dráva, meg Rába, meg ezek a vidéken. Hát én kis folyópárti vagyok. Én nem tudom. Hát a felfedezés, Körösök, én meg akkor Körösökre mennék. De mindenképpen megnézném előtte, hogy milyen vízállás van. Viktor? Én csak itt bedobnék a Majos-ligetet. Nem, amúgy én az Istvánnal vagyok. Az ilyen Dráva, Rába, ilyesmi, ezt megnézném nagyon szívesen. De annyi helyen nem voltam még. De most még kicsit beszéltünk egyébként, hogy a kezdőkre visszatérve, én még ezt mindig próbálom ezt a kezdőkkel szolidáris vagyok vonalatolni, hogy így... Te már rég nem is tartozol közéjük. De ez tök nehéz, tehát hogy így pont egyébként ebben a Orbán Pisti Bosánszky beszélgetésben volt számomra egy ilyen tök érdekes dolog, amiben eddig így nem gondoltam bele, hogy ő mond egy olyat, hogy ha meg akarsz tanulni, és tanulni akarsz, akkor ne kezdj el össze-vissza mászkálni mindenhová. Most ez nyilván pontyozás, de ilyen szempontból szerintem egyébként valamennyire így a pergetésre is ez talán analóg, hanem akkor az a víz, ami neked ott közel van, oda járjál, mit tudom én, 5 évig, és akkor ott tanulj meg egy csomó mindent, és akkor ha már ebben a tudással így felvérteződtél, akkor kezdjél el mindenfelé kolbászolni. És én ezt például nem csináltam, meg most se csinálom, mert imádok mindenféle fajta pecát, de hogy ebben ez itt tényleg megvan, hogy utána elmész egy tök más típusú vízre, és minden, amit így mondjuk megtanultál egy Dunán, az egy ilyen kis folyón, gyakorlatilag így nem mondom, hogy kuka, de hogy azért egy csomó minden teljesen máshogy van. Úgyhogy ha valaki felfedező, akkor így vagy keressen egy helyi guide-ot, aki ott itt segít neki, vagy ne legyenek nagyon-nagyon vérmes reményei szerintem az elején, mert így megnehezíti a saját dolgát. Hát figyelj, a horgászat olyan szempontból remek sport, hogy nagyon jól megtanulja az ember elviselni a kudarcot.
De most mi a Magad nevében beszélünk. Most én úgy gondolom, hogy egy napot eltönteni a természetbe, az már eleve siker. Most, hogy mellé tudtál fogni egy-két halat, az a havatortán. Kecskés Coelho Viktor. Ennyi. Jó, de hát én nem olyan vagyok, tehát nem vagyok a horgászat Klein Dávidja, hogy kempingezni járjak a vízpartra, vagy ha megyek, akkor nem viszek horgászbotot. Mondjuk mondom én, hogy tényleg nagyon ritkán nullázok, szóval. És meg Kevint, hogy Viktor mennyire nyugodt, és mennyire zenbe van, amikor már 3-4 órája horgászik, és még nem fogott halat. Hogy akkor Hát nem igazán. Akkor nem azt szoktam mondani, hogy mennyire szép a természet, Jó, de és azért hogy nézni, mostanában gyönyörű tök jók a vagyunk felhő. ilyen szempontból, nem nagyon volt mostanában ilyen, nem. Általában bejönnek a halak, és akkor úgy utána jobbak vagyunk. Sokkal többet beszélünk nyilván mi is arról, hogy mennyire csodálatos a természetben lenni, amikor semmit se fogtunk. Hát akkor értékeli az ember A igazán. sikertelen Legyünk horgásznak, hogy a álszentek. telefonjában mindig tájfotók vannak. Na srácok, volt csodálatos 4 végszó, de mindegyiket eltrollkodtátok, úgyhogy ha nincs több kérdésed, és nektek sincs több kérdésetek, akkor a mai adást itt most lezárjuk. Köszönjük szépen! Igazából egy csomó kérdésük van, de ezt csak az adáson majd kívül privátban, fogják így feltenni, van. mert ők jó fejek voltak, és eljöttek. Így van, akik nem jöttetek el, mind szégyeljétek magatokat, és iratkozzatok fel legalább a YouTube csatornánkra. Meg a Hol a Halra is. Meg a Hol a Hal, nem, a Predator TV YouTube csatornára, ahol a Hol a Hal című műsort is láthatjátok. Ahol a Hal? Hol a Hal? Úgyhogy köszönjük szépen, 2 hét múlva találkozunk, a többit majd akkor. Sziasztok! Hello! Sziasztok! Sziasztok! Parti Arcok Podcast.